Julián Büszke, Conversano és Conversano Plus. Itt most sajnos már egy ki van. Megvan, bravo, Dobro! Újabb hiba. És most jöjjön a biztatás Dobrovic Józsefnek, hogy vajon át tudja venni a vezetést. Dobrovic József jó formában, de van két hibája. Nézzük az utolsó két akadályt. A 11-esnél nincs, de van hiba sajnos. Még 5 másodperc időbüntetés. Félek, hogy ezen fog múlni az első hely. De nézzük a végét. Dobrovic József a célban, 110.